Látszik valami? Na, menj már ki onnan. Honnan? Hát találkozom meg. Jaj. Tehát nézzük meg, hogy eszi meg. Ha meg is nézzük, hogy eszi meg azt a kurva békát. Mindjárt most csúszik oda be. Azt a kurva. Lát a szabját, vagy én nem tudom. De úgy nem látod, hogy mit csinál. De. Zavartó van. De még mindig él a béka, basz meg. Igen. Hát nézd már meg mozog. Hát ja, mert zabálja befelé. De nem azért. De azért. Nézd meg, hogy mozgatja a lábát. Hát dehogy is, ez már nem ér. Ez már nem ér. Dehogy nem. Dehogy. Amely mit csinált? Megmérgezte, csak egy sikló volt meg. Köhög egybe, geci, mekkora izé. Simogassuk meg. Simogatni gazdag, hozzá nem érek el. Megeszi a kezem. Dehogy eszi. Tényleg mozog a lába. Hát mondom. Hogyan? És ott a fejegeci, látod? Persze. Nagyon durva. Ez meg se tudja enni, ez a kígyó. Dehogy nem. Dehogy is. Azt csinálja, eszi. Hát de ugyanúgy van már régóta. Nem. Hát dehogy nem. Folyamat tolja befelé. De honnan már? Nézd meg. Nem. Ő tolja befelé. Látod? Mozog és eszik. Béka meg segít, így löki magát befelé. Jaj, cságyé meg kígyó. Ja. Már nem bírta az aztán a hűséget. Ja. Bazd meg! Mi van? Ott a résbe, geci, mennyire tele van a kígyóval, ember. Ez milyen hosszú lehet. Ja. Ez nagyon durva. De figyeld, látod, próbál kiszedni szegény. Nem megy neki, de szar lehet. Jó. Mindjárt sírok. De figyeld, kijön a béka, bazd meg. Dehogy jön Akkor ki. beszarok. Nem jön az ki, te hívsz. De, most már egyre kijebb van. Dehogy is. De. Nem úgy van, mert jöttem. Nem. De. Jaj. Kígyó az nem fogja csak így elengedni. Nagyon kell, nem jött valaki ilyenkor. Akkor... Keci, ez kurva nagy lehet, nem szar. Baszki. Ezt kéne megfogni, geci valahogy. Fogjuk meg. Lefogod meg. Jó, hozzá. Fogd meg a farkát, lehet, hogy elengedi a békát. Vágd le a fejét, akkor hozzá. De hogy vágom, te ugye érdekel. Én behúzod a teljesen abban a lókba. Majdnem. Ja. Nagy fej az neki van. Ja. Ami félig bétás. Ez a béka, ez most ez lesz. Ja. Szép most tuddassák magát. Ezek vadásznak rá, Ja. látod, hogy rúgdál. Ja. Hát a gyúszik. Ilyen folyam. Ilyen folyam teátál. Ja. Hozzuk valamit széket, meg napárnyét. Dehogy is, nincs. Nincs a fasz nincs. Most nagy már itt hagyd az udvarotokba ezt a veszélyes állatot. Hát én meg nem fogom, ember. Hát csapd nagyon lapáttal, Már meg, hogy mit csinál. eszik, bazd meg, és akkor most nem figyel. Dehogy nem. Hát csapd agyon, te ember. Hát lépjél rá, hogy rá. Ja. Együtt meg. Ötköd meg az órát. Nyomd ki a szemét. Ja, együtt meg. Azt a kurva, hogy most mit csinál? Az egyik keze az már rég bent volt a test, a kígyóba vágott. Ezt nem. De hát. Baszki, ez nagyon geci kemény. Azt szorított össze a kígyót. Ja. Ennek a békának már vége van. Ja. Ez?
Másról videó keresztül. Nagyon szart tartani, Geci. Mit? Ezt a szart. Mondom, hogy jó farsz, Geci, rád támad, bazd meg. De elfutom. Nem olyan gyorsan. Simán megeszi, így egybe. Ja, hát nem fogja széttenni, mint ez ilyen. Hát tudom. Nagyon durva lenne, egy ilyen nagy béka lenne a testeiben. Hát az lenne. Utána valahogy ki kéne hívni így, hogy lássuk, hogy hol van a béka. Ja. Ki kéne csalogatni egy kis békámat, tudod, hogy párszára tűz, azt odáig. Ja. Szépen kijön. Ja. Hát jelennek már egy 60-as seggélyen. Ja. Zavart. Szar íze lehet. Hát, nem próbálnám. Én sem. De most begyűri, bazd meg. Ja. Ő kell jelenteni gyerek. Begyűri, bazd meg. És a békának kim van a bele. Tényleg? Ott, hogy így szorítja, úgy izé. Kijön valami szar, és utána visszatűnik vetni. Ja. Ez durva, geci. Á. Ja. Még jól észrevettem. Ja. Én is észrevettem. De. Anyát. Hogy kinyitja a száját. Most nem láttam be. Na, figyeld, te buzi. Figyeld. Szerintem kurva nagy a kígyó nekem. Nem. Begyűri. Hozz egy kis segítjünk. Összevágjuk neki kis darabot. Ja. Báleg rágyújtak. Én is rá akarok. Ez akkor gyújtsa. De tartsam ezt a szart is. Ja. Hogy állítsam meg. Ne állít meg, tartsa. De. Ne. Jaj. Most ezt végig kell venni. Hát itt van, tartsad egy darabig. Facebookra. Ja. Tartsad egy darabig, te. Hoppá.